nyugodtan. Megkérnélek, hogy imádkozzunk egyet. Aki fel tud állni, azt megköszönöm, hogyha felállsz. Elkezdjük az Isten tisztelet részét, és kérlek, Tibor, imádkozz az üzenetért, meg a terveinkért, jó, meg a Keresztutak misszióért. Köszönöm. Köszönjük, hogy meghaltál értünk, és hogy megváltottál bennünket. Köszönjük azt, hogy te gondosítál rólunk, és köszönjük azt, hogy neked terved van velünk. Nem hiába vagyunk még most is együtt. Itt vannak, távol vannak is nyomó sokan van, te tudod, drága Urunk, hogy mi miért történik, nekünk előttnek sokszor sok minden. Én az én életemet és családom életét a te kezedben raktam, és arra kérlek, drága Uram, hogy te rendelkezz vele, és te vezess bennünket azon az úton, amelyre elhívtál bennünket. Kérlek, áld meg a délelőtti alkalmat, segíts Kornélnak, hogy mindazt, amit rábíztál, azt át tudja nekünk adni, hogy életeinkben mindazt, amit hallunk, mindazt, amit tudjuk alkalmazni a mindennapjainkban. Úr Jézus Krisztus nevében, amen. Amen. Akkor nagyon nagy öröm, hogy együtt lehetünk. Igazából már régen nem voltunk ilyen sokan itt a Skype-on, a Skype Isten tiszteleten, majdnem 16-an, 17-en is vagyunk, és remélem még becsatlakoznak majd páran. És köszöntjük azokat, akik nézik a YouTube-on a Keresztutak missziónak a misszióját, ami nem más, mint tanítani a Bibliát, ott lenni az online térbe, és persze a misszió az is, hogy ahol tudjuk, megosztjuk az evangéliumot, majd mindjárt erről is lesz szó itt a Filippi levélben. Miközben itt köszöntök mindenkit, kérlek, nyissátok ki a Bibliátokat Filippi levélnél, jó? Próbáljuk meg megélni ezt a Skype istentiszteletet úgy, mintha a legtöbbet megteszünk azért, hogy Isten tiszteletet tartunk. Tehát nem embertiszteletet, próbálunk elszakadni ebből a humanista világképből, hogy minden értünk van, és körülöttünk forognak a csillagok, és mi vagyunk a világ központja. Közepen nem, Isten a világ középpontja, és ezért jöttünk oda, mi megyünk oda, és most nem ő jön hozzánk, bár tudjuk, hogy ő ezt megteszi sokszor. Ugye? Pont most annyi üzenet köszön vissza, különben nézem, itt a mikrofon biztos, hogy menjen. Ugye a Péter sorozat mennyire jó, hogy a kegyelem mennyire visszatükröződik ebben a Jézus portrék üzenet sorozatban, hogy ő akkor is szeret minket, de én akkor is szeretlek, Péter élete. Aztán milyen fontos volt ez a tegnapi üzenet ugye ezekről a szenvedélybetegségekről, úgyhogy én is imádkoznék egyet, és akkor Filippi 2. Folytassuk ezt a fejezetről fejezetre Biblia tanulásunkat. Úr Jézus Krisztus, kérünk, a mindenható Istenünk, megváltónk, és köszönjük a Szent Háromság valóságát, az Atyát, köszönjük a Szent Szellemnek a munkáját az életünkben. Köszönjük, Szent Háromság Isten, hogy jelen vagy, hogy dolgozol, küzdesz az életünkért, akarsz életben tartani minket, a hitünket. Urunk, köszönjük ezt a lehetőséget, hogy ott, ahol vagyunk éppen, ott megélhetjük azt, amit nekünk most adsz. Hogy hálásak vagyunk ezért a lehetőségért, akár Skype-on élőben itt leszünk, itt vagyunk és beszélgetünk, és hálásak vagyunk azért, hogy a YouTube-ot használod erre, hogy halljuk, és mások is hallják az Isten igéjét Jézus Krisztus nevében. Ámen. Jó van, akkor Filippi 2-t elindítjuk. Kérlek, majd kapcsoljátok ki a mikrofont, az legyen fontos nektek, jó? És ha tudtok, próbáljátok meg azt, hogy teljesen most oda szánjátok magatokat, a családotokat, ha olyan kis rámenős kis
próbálok jó szót használni, kis ilyen függő, tehát hogy nagyon szeret körülötted lenni, akkor is mondd el nekik, hogy neked ez fontos, hogy te hívő vagy, és most ilyenkor neked ez fontos, hogy halld Isten igéjét, úgyhogy különítsd el magadat, így ezt akarom mondani, jó? Harcold meg a hitnek a szép harcát, még a családoddal is, és ne hagyd magadat leuralni, és hogy az ördög elszakítson tényleg, jó, a forrástól. Filippi 2. Akkor kezdjük el, pont 8 óra van. Ha annak okáért helye van Krisztusban a bátorításnak, ha helye van a szeretet vigasztalásának, ha helye van a szellemben való közösségnek, ha helye van az irgalmasságnak és a könyörületességnek, teljesítsétek be az én örömömet azzal, hogy egyetértésben legyetek, ugyanazon szeretettel viselvén, egy érzésben, ugyanazon indulattal lévén. Jó, tehát folytatódik a téma, Filippi levél, egy börtönlevél, az egyik legnagyszerűbb első századi gyülekezetnek íródott. Tehát az első európai lépése volt a missziónak, ugye, hogy Filippibe megérkezett az evangélium, Európa első gyülekezete megalapult. És egy nagyon érett kis gyülekezet volt ez, nagyon jól vették a kanyarokat, bár üldöztetés alá estek ők is, és maga a gyülekezet plántálójuk, tehát az apostol is ugye egy börtönből írja ezt a levelet, és ezt meg kell érteni, mint háttér gondolatot, hogy a filippi gyülekezet megélte a hitet, a nyomás és a korszellem ellenére akart Istennel menni tovább, akarta megismerni Jézus Krisztust. Tehát háttér információ egy kicsit, hogy felfrissüljünk az ismeretbe, ez egy börtönlevél. Sok találgatás van, hogy Efézus, Cézárea, Róma, római első fogság, második fogság. Én azt mondom, hogy szerintem Cézáreában ugye a Félix általi fogvatartás alatt íródott, de az is lehet, hogy a laza Rómában a házi őrizetben lévő idő alatt íródott. Az a lényeg, hogy mindenképpen fogságban volt Pál. És ezek nagyon fontos dolgok, mert az egész Filippi levélnek a fő üzenete, mondani valója az, hogy a körülmények ellenére nem boldogok, örömbe lehetünk. Nagyon hasonló a szó, hogy boldogság és öröm, de az öröm az a legjobban aktuális és legjobban megfogható, amit ki akar fejezni ez a levél. Öröm, ez az öröm levele. Tehát börtönben van Pál, szenved a gyülekezet egy módon, mert üldöztetés alatt vannak. Nem tetszett a városnak feltétlenül az, hogy egy új szekta felütötte a fejét, és megzavarja az ottani császárkultusznak a jó bezsírozott menetét. Ugye ez egy római kolónia volt, kevés zsidó vallású emberrel, vagy származású emberrel, úgyhogy nyomás alatt voltak, és ez lesz az üzenetnek az alapja, és az egész levélnek az alapja, hogy öröm, a körülményektől független öröm. Ez ma is aktuális, úgyhogy folytassuk, jó? Tehát sok jelzőt mond itt, irgalmasság, könyörületesség, közösség, vigasztalás, bátorítás, hogy mennyi áldás származik abból, ha Krisztusban vagyunk. Ugye, annak okáért helye van Krisztusban, ez egy nagyon jó ilyen szellemi elképzelés, ugye Krisztus a bárka, és mi Krisztusba vagyunk behelyezve szellemileg, és amikor tényleg megéljük ezt a szellemi életet, az agapé szeretetet, mert ugye pont erről tanultunk szerdán, a második versben ugyanazon szeretettel viselvén, ez nem a fileó, hanem ez az agapé szeretet. Harmadik vers, semmit se cselekedjetek versengésből, sem hiába való dicsekvésből,
hanem alázatosan egymást különbnek tartván magatoknál ne keresse ki a maga hasznát, hanem mindenki a másikét is. Annak okáért az az indulat legyen bennetek, amely volt a Krisztus Jézusban, aki amikor Istennek formájában volt, nem tekintette zsákmánynak azt, hogy ő az Istennel egyenlő, hanem önmagát megüresítette, szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá lett. És amikor olyan állapotban találtatott, mint ember, megalázta magát, engedelmes lévén halálig, mégpedig a keresztfának a haláláig. Annak okáért az Isten is felmagasztalta őt, és ajándékozza néki oly nevet, amely minden név fölött való, hogy a Jézus nevére minden térd meghajoljon, mennyeieké, földieké és föld alatt valóké. És minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus az Úr az Atya Isten dicsőségére. Jó, hát ez a rész itt az egyik leghíresebb és legszebb himnusz a Biblián belül. Valószínű, hogy ez egy általános dicsőítési forma volt, egy hozzáállás az őskereszténységben. Ez a rész, tehát az 5-től 9-ig ez egy ilyen himnuszszerűség lehetett, és mellette a fontos görög szó a kenózis, ez az önmagát megüresítő hozzáállás, ez a görögben a kenózis szó, és példaképpen állítja Pál, hogy ha szeretnénk tényleg bátorítani egymást, szeretnénk vigasztalni, közösségben lenni normális módon, nem mint valami hiénák, nem mint valami hedonista kiégett emberek, akik eljátszák, hogy keresztények, fölöltöznek vasárnap szépen, aztán elmennek a misére, mintha mise történt volna egész héten, és ott is mise történik, de az a lényeg, hogy kell, hogy határozott fegyelmezettség legyen az életünkben, és döntéseket tudjunk hozni magunkkal kapcsolatban. Jó? Tehát ez nagyon fontos, hogy döntés a szeretet. A szeretet az egy döntés. Az agapé szeretet az egy lemondás, hogy nem magammal foglalkozok. És a példa az nem egy ember, nem humanista hozzáállás, hanem a hívő ember mindig a keresztre néz, és persze látjuk, hogy a kereszt üres, dicsőség az Úrnak, de az, ami ott el lett végezve, amit Isten elvégzett és megtett értünk a kereszten, az nem csak a megváltásunkért történt, hanem példa is nekünk. Nem azért, hogy üdvözüljünk ezáltal, hanem azért, hogy normális keresztény életet éljünk. Ez a személyes kereszthordozás, ugye a szolgálatunknak a neve is ez a keresztutak, hogy mindnyájunknak van egy keresztje, vagy egy nagyon jó maga a keresztútnak a definíciója, hogy mi hiszünk a ingyen kegyelemből csak hitáltal való üdvösségben, de mellett abban is hiszünk, hogy ennek volt célja az életünkben, a földi járásunkban. Úgyhogy sokszor, amikor önzőnek találom magamat, vagy tényleg ilyen önimádatba, önsérelembe szenvedek, ilyen önsajnálatba szenvedek, hogy szegény Kornél, nem tudom, te szoktál-e így lenni, akkor ez a kenózis rész, ez nagyon jó az a Filippi 2-ben, hogy ugyanaz az indulatnak kéne bennünk lennie, ha már hívő keresztények vagyunk, mint Jézus Krisztusban is volt, hogyha ő ezt meg tudta tenni, hogy ő Istenként, ez különben üzenet a Jehova tanúinak, hogy Istennek a formájában volt, tehát maga Isten volt, és nem tette félre tehát ő nem lett nem Isten, amikor megverték, vagy kínozták, hanem ő csak félretette ennek a hatalmát, hisz megjelenik az evangéliumban, hogyha kell, ő mondta, hogy ha kell, légió angyalt hív, és egy angyal elbánik egy római légióval, ő meg amit akar, mint teremtő Isten, azt tehette volna, de ő nem élt ebben, ő nem élt vissza ebben az állapotában. Hányszor, hát ez egy példa nekünk, hányszor van az, hogy fejére olvashatnánk az embereknek, megmondhatnánk, hogy mit tettek velünk, állandóan védhetnénk magunkat, felhozhatnánk a sérelmeinket, és ez egy fontos dolog, hogy
hogy nem ez az út. Jó? Nem ez az út, hogy harcoljunk, hogy szkanderezzünk emberekkel. Úgyhogy ezt a nagy egót, ami bennünk van, azt le kéne törni, és ez csak úgy megy, hogyha Krisztust látjuk, mint megfeszítettet, és mindazt, amit értünk tett. Akkor elhallgatunk, elnémulunk, és ez a legjobb megtörtség, ez tör meg a legjobban minket, hogy Isten munkája menjen tovább. Ámen. Folytatjuk. 12. vers. Annak okáért, szerelmeseim, amiképpen mindenkor engedelmeskedtetek, nem csupán az én jelenlétemben, hanem most sokkal inkább az én távollétemben, félelemmel és rettegéssel vigyétek véghez, vagyis teljesítsétek be üdvösségeteket. Szeretem ezt a fordítást, mindenkinek ajánlom az interneten ezt a Szellembibliát, meg lehet rendelni, a kicsike az 3600 forint, a nagy meg még úgy tudom mindig 6000 forint, ha még egyáltalán van nagy biblia. Mondanám a Misinek, jövő héten majd viszek neked egy nagy bibliát, megköszöntjük az Andrásikat, hogy velünk vannak. Jó, hogy ilyen sokan tudunk lenni, ma majdnem 18-an. Jó, tehát ez egy fontos rész, üzenném azoknak, vagy üzenjük azoknak, akik úgy gondolják, hogy ők vívják ki az üdvösségüket, hogy ezt a verset semmiképpen ne forgassák ki erre a cselekedeti rendszerre, hamis üdvösségi rendszerre, átkozott evangéliumot ne támasszák alá Filippi 2.12-vel, mert csak azt tudod kimunkálni, ami már megvan, jó? Azt szoktuk kimunkálni. Veszek egy rossz biciklit, és felújítom. Van egy rossz autóm, és felújítom. Van már egy üdvösségem, ami tökéletes, de a földi életemben a megszokottságaim, a rossz hozzáállásom, a régi beidegződéseim, szenvedélybetegségeim, vagy bármi, ezeket ki lehet munkálni az üdvösségben. Nem azért, hogy üdvözüljek, hanem ez már megvan, viszont a megszentelődésem érdekében igenis, hogy Krisztus elé minél tisztábban álljunk, ezért kell félelemmel és rettegéssel, ez pedig nagyon jó üzenet a hiperkegyelmiseknek, akik még odáig is elmennek, hogy nem szabad azt gondolni, hogy Isten fenyít, meg hogy Isten csak egy cuki Jézus, meg egy cuki Isten, aki mindig ilyen viskó Jézus, a viskóban leírt Jézus, hamis Jézus. Szóval félelem és rettegés, igenis a hívő ember tudja, hogy hol a helye, de még akkor is, hogyha Jézus barátainak mond, akkor is tudjuk jól, hogy elnézést tudjuk jól, hogy ki a főnök. Jó? Félelemmel és rettegéssel, és nem Istentől félünk, és nem Istentől rettegünk, mert tudjuk jól, hogy ő szeret minket, hanem a következményeitől félünk mindannak, hogyha nem így élünk, ha ugye Isten a büszkének ellene áll, Isten rettenetes dolog az élő Isten kezébe esni, Zsidók 10, Jakab 4, megtalálod ezeket a részeket, és ez mind hívőkre vonatkozik, jó? Tehát nem vagyunk annyira önteltek, hogy mi ugráltatjuk Istent, hanem tudjuk jó, hogy hol a helyünk. Úgyhogy ez egy fontos igevers azoknak, akik nagyon liberálisak esetleg, jó? Hogy ki kell munkálnunk az üdvösségünket, ez üzenet nekem, a tegnapi szenvedélybetegségekről tartott tanítás ott van lenne a tábla, ez erről szólt, hogy ez nem játék. Nem játék a bűn, a tagadás. Nagyon fontos, hogyha hívő vagyok, akkor kell, hogy ezen az úton járjak, és előrefele menjek, ne hátra. 13. vers. Mert Isten az, aki munkálja bennetek, mint az akarás, mint a cselekvést jókedvéből. Ámen. Tehát ez ugyanaz, mint Efézus 2:10, hogy az üdvösség az nem cselekedet, tehát mert kegyelemből tartattatok meg hit által, és ez nem tőletek van, Isten ajándéka ez, Efézus 2:8. 9. vers, nem cselekedetből, hogy senki se kérkedjék. Halleluja. 10. vers, mert az ő alkotása vagyunk újra teremtetvén a Krisztus Jézusban jó cselekedetekre, amelyeket előre elkészített az Isten, hogy azokban járjunk. Tehát az Efézus 2:10 és a Filippi 2:13
három, ez egy párhuzamos ige, mert az Isten az, aki munkálja bennünk, mint az akarás, mint a cselekvés jókedvéből. Kérdezném az itt jelenlévő testvérektől, hogy tapasztaltátok-e már ezt, hogy Isten ki akarja munkálni bennetek mindazt, aki ő, tehát maga Krisztus, hogy Krisztus bennetek lakik, és bent van egy indítatás a szellemi életetekben. Ez az a mag, ami újjászületett a megváltásotok napján, amikor újjászülettetek, amikor megmenekültetek, amikor Isten igazából megigazított titeket, és elindult ez a 1 Péter 1.23-ban, Jakab 1.18-ban ez a mag elkezdett növekedni, és én hinni akarom, hogy nem csak kezdeti örömmel vettétek ezt az üdvösséget, a jó hírt, és aztán lelohadt az üldöztetés miatt, hisz még mindig itt vagytok, hanem már elkezdett gyümölcsöt teremni, növekedni, és aztán vigyáznunk kell a gyomoktól. Ez mind a Máté 13-ban a magvető példázatának a képe. Mert az Isten az, aki munkálja bennünk, mint az akarás, mint a cselekvést jókedvéből. Ámen. Tehát kérjük az Urat most egy rövid imába. Urunk, kérünk, hogy munkáld ki az életünkben mindazt, amit ki kell munkálni. Uram, segíts nekem. Hadd Uram, hogy ne legyünk önteltek. Nem mondjuk azt, hogy jó van én lelkem, minden rendben van, ne legyünk bolondok, hanem tényleg félelemmel és rettegéssel vigyük véghez az üdvösségünket. És add Uram, hogy mindenki értse, hogy nem ő szerzi meg az üdvösségét a kitartásával, hanem ez az üdvösség ma van, vagy nincs. Már megvan örökké, vagy nincs meg, és nem ismer téged Jézus Krisztus, és csak egy öntelt vallásos ember vagy, aki folyamatosan ellenáll Isten szeretetének, és a saját igazságod által akarsz üdvözülni, és ez nem fog menni. Uram, köszönjük azt, hogy Te váltottál meg minket Jézus Krisztus nevében. Ámen. Fontos a 14. vers, mindent zúgolódás és versengés nélkül cselekedjetek. Jó, itt megállnék egy pillanatra. Nem tudjuk, hogy mi történt Filippiben, csak sejtjük, hogy azért nem volt minden kerek. Tudjuk ezt majd a 4. fejezet elején, hogy két nő között iszonyú konfliktus volt, és ez már majdnem ráment a gyülekezetnek az életére. Pál nyilvánosan majd beszól nekik, majd erről akkor tanítok. Aztán voltak hamis tanítók, ott biztos, koslattak Pál után, ugye mentek a judaizálók Jeruzsálemből, ezek a fantasztikus hamis apostolok, akik ugye ebből a plecsnével mentek, hogy Jeruzsálemből ők tudják a tutit, és tették tönkre Pál munkáját, vagyis Jézus Krisztusnak az evangéliumát. Úgyhogy tele volt problémával a gyülekezet, már csak azért is, mert emberekből állt, úgyhogy versengés és zúgolódás volt a gyülekezetben, és ezért íródott ez a második levél, hogy mindenki térjen észhez és nézzen Krisztusra. 15. vers, hogy legyetek fedhetetlenek és tiszták Istennek szeplőtten gyermekei, az elfordult és elvetemedett nemzetség közepette, vagy generáció közepette, akik között fényletek, mint a csillagok világon. Szeretném megkérdezni, hogy észrevetted-e azt a munkát már benned, ugye, amit elkezdett Isten kimunkálni benned, nem tudom mióta vagy hívő, hogy te fény lesz, és tudjuk azt, hogy nem mindenki előtt pozitív dolog az, hogy mi hívők vagyunk, mert tudjuk, hogy ugye a 2 Korintus azt hiszem 4-ben, hogy vannak akiknek a halál illatai vagyunk, a bennünk levő Krisztus az egy elnézést, de egy bűz, egy visszataszító dolog. Az, akik vagyunk, a békénk, az örömünk, a meggyőződésünk, az igazsághoz való hozzáállásunk. De mégiscsak azt kell mondani biblikusan, hogy fénylünk, ugye mi vagyunk a hegyen épített város. Tudja azt a környezeted, a munkahelyeden, a szomszédságot, hogy ki vagy te, hogy remélem nem szégyeljük azt, hogy kihez tartozunk. Aztán fontos itt ez a szó, hogy elvetemedett, elfordult, vagyis megromlott nemzetség közepette. Minket nem kivet Jézus Krisztus, hanem megőriz minket, vagyis erre kérte az atyát János 17-ben, hogy ne kivegyen minket, hanem megőrizzen minket.
azért, hogy végezzük a missziót, végezzük az evangelizációt, hogy a mi szavunkra, a mi bizonyságtételünkre az emberek még újjászülessenek. Az életnek beszéd tartván elébük. Pont erről beszéltem, 16. vers. Ez a mi első számú célunk ebben az életben, hogy bárki, aki keresi Istent, rendelkezésre álljunk neki. Nem tukmálunk, nem gyömöszöljük az embereknek az életébe bele az evangéliumot, mert az egy rossz bizonyság. Biztos voltatok már így, hogy rájöttetek arra, hogy túltoltátok a dolgokat. Emberek nem Krisztust látták meg, hanem egy erőszakos hittérítőt. Mondanám, hogy mi nem tudunk megtéríteni embereket, jó? Tehát mi nem tudunk megváltani embereket, mi akkor tudunk közreműködni, amikor Isten azt mondja, hogy most rád lesz bízva ez, szólni fog hozzád, és én hiszem azt, hogy ellenállhatatlanul, ha szellemben járunk. Én már voltam így sokszor, egyszerűen, persze nem önkívületi állapotba kerülök, hanem csak egyszerűen a Szent Szellem bennem bizonyságot tesz, és nem kikerülve a személyiségemet, hanem egyszerűen egy ilyen teher lesz rajtam, és örömmel elmondom. Én magam se emlékszem úgy pontosan a szavaimra, de erő volt benne mindig, és tudtam jól ekkor, hogy Isten használt, mert az ő szuverén hatalmából úgy döntött, hogy hé, Kornél, most téged foglak használni ennek az embernek az életébe, legyen egy buszmegálló, legyen bármilyen szituáció az életben, hogy most annak az embernek el kell mondanod az evangéliumot. Nagyon fontos, amit most mondanék. Nem azt kell elmondani, hogy milyen jó kereszténynek lenni, meg hogy milyen jól érzed magad, meg milyen fantasztikus bizonyságot lehet mondani, hogy te ilyen Bibliától idegen szavakat használsz, és akkor elmondod, hogy tehát erre nem fog senki újjászületni, mert az újjászületés az ige által történik. Persze fontos, hogy elmond a te sztoridat, de benne kell, hogy legyen az evangélium pedig maga az ige, Isten igéjének az átadása. Elmondod a János 3.16-ot, elmondod a Róma 10-et, meg kellene tanulnod igeverseket, és értened kéne, például nagyon jó a római utat tudni 4 összefűzött igeversben, persze a te életeden keresztül, de elmondod az igét, mert az ige fog benne igazából egy hatalmas hatást kiváltani, mert az ige hallására van az üdvösség. Hit által üdvözülünk, Isten igének a magja által, nem egy embereknek a érzelmi bizonysága által, meg koncertek által, meg nagy lelki erő által. Isten igéje az, ami ezt végigvonul a Biblián, hogy az emberek hallották Isten igéjét. Lídia itt Filippiben, valószínű ott ült Lídia ebbe a gyülekezetbe, amikor felolvasták ezt a levelet. A Lídiának a házában ott volt ez a gyülekezet, és amikor Pál beszélt a folyónál, annyira jó volt ott lenni 8-9 évvel ezelőtt ennél a pataknál, ahol Lídia újjászületett, bemerítkezett, és Lídia hallotta az igét, és mivel hallotta, éhes volt, és kereste Isten, mint a római százados, Isten megnyitotta az ő szívét. Nem mi nyitjuk meg nem mi nyitjuk meg az embereknek a szemét, jó? Tehát életnek beszédét tartván elébük. Ez nagyon fontos. Mi Isten nem kézzel írott levelei vagyunk, mi élő levelek vagyunk, élő kövek, élő levelek. És mindig készeknek kell lennünk, hogy megvalljuk az evangéliumot, jó? Tudniuk kell az embereknek, hogy kié vagyunk, kihez tartozunk, ámen. Az életnek beszédét tartván elébük. Annyira mély, annyira hatalmas ez az ige. Az életnek beszédét. Miért tudjuk Isten életének beszédét tartani az emberek elé? Hogyan fogok egy papírt, azt tartom elém, vagy a Bibliát? Nem. Én magam, az én életem, ott van benne Krisztus, ismerem őt, és ezt teszem ő eléjük be. Jó? Persze ésszel. Jó? Tehát nem egy fanatikus, őrült jelenjen meg, mert az rossz bizonyság. Jó? Életnek beszédét tartván elévük, hogy dicsekedhessen majd a Krisztus napján, hogy nem futottam hiába, nem fáradtam hiába. De ha kiontatom is ital áldozatként a ti hitetek áldozatánál és papi szolgálatnál,
Mégis örülök, hogy együtt örültök mindnyájatokkal. Azt hiszem hétszer, ebben a fejezetben hétszer mondja az öröm szót, itt már talán a 4. alkalommal. Öröm, öröm, mégis örülök, és együtt örülök mindnyájatokkal. Azonképpen ti is örüljetek, és együtt örüljetek velem. 2 versben 4-szer öröm. Remélem pedig az Úr Jézusban, hogy Timóteust hamarosan elküldöm hozzátok, hogy én is megviduljak megértvén a ti dolgaitokat, mert nincs velem senki hozzám hasonló indulatú, aki igazán szívén viselni a dolgaitokat. Tudjuk, hogy Timóteus majd el fogunk jutni a Timóteus levélig, és tudjuk azt, hogy Timóteus egy nagyon különleges személy volt Pál életében, és maga az egyház életében. Ő az, aki tényleg különleges volt, és a legvégén Pállal maradt a haláláig. Mert mindenki a maga hasznát keresi, nem Krisztusét, nem Jézus Krisztusét. Az ő kipróbált voltát pedig ismeritek, hogy miképpen atyával a gyermekek együtt szolgált velem az evangélium ügyében. Őt azért remélem, hogy tüstént elküldöm, mihelyt meglátom az én dolgaim állását. Bizony pedig az Úrban, hogy magam is csak hamar el fogok menni. Tehát börtönben volt, és bizott abban, hogy elmegy, de addig is küldi Timóteust, hogy életbe tartsa a gyülekezeteket. Timóteus volt a kinyújtott keze Pál apostolnak. Ez nagyon fontos, hogy mindenki a maga hasznát keresi. Már az első században mennyire a gyülekezetnek az ellensége volt az önzőség, a önimádat, a saját boldogulásnak a keresése. Ugye mindenki a maga hasznát keresi, nem pedig a Krisztus Jézusét. Az Úr vezessen minket, hogy ki tudjunk jönni ebből a önzőségből, ebből a nem egészséges keresztény életből. A keresztény élet az nem azért nem önközpontú, hanem istenközpontú, és ezáltal másokért él. Már vagyunk annyira gazdagok, és annyira elvileg úgy kéne élnünk, hogy nem is magunkkal foglalkozunk, ugye? De szükségesnek tartottam, hogy Epafrodituszt, az én atyám fiát és munkatársamat és bajtársamat, néktek pedig követeteket, és szükségemben áldozatot hozó szolgáltokat hazaküldjem hozzátok. Felbukkan még egy tanítvány Timóteuson túl, ez az Epafroditus, nagyon szép neve van. Ő egy filippi-beli, valószínű nem zsidó származású görög vagy római fickó volt. Őt is elkapta az égszíj, mármint a hit dolgában, és valószínű ő hozta el a filippi gyülekezetnek
ennyi maradt ki. Szóval Krisztus halálának nem az volt a célja, hogy itt most mi minden betegségből meggyógyuljunk, hanem az, hogy üdvösséget kapjunk a bűneinkre. Jó? Igen. 28. vers, még 3 vers. Annak okáért hamarabb küldtem őt haza, hogy viszontlátva őt ismét örüljetek, és nékem is kisebb legyen a szomorúságom. Fogadjátok azért őt az Úrban teljes örömmel, és az ilyeneket megbecsüljétek. Mert a Krisztus dolgaiért jutott majdnem halálra, kockára téve életét, hogy ti körülöttem való szolgálatatok hiányát betöltse. Köszönjük, Urunk, és akkor csak így egy összegzés az egészről. Az öröm nagyon fontos, hogy a hívő életben megmaradjon az örömünk, jó? És biblikus örömünk legyen, megfelelő szellemi öröm, nem a körülményektől függő, hanem körülményektől független örömünk legyen. Jóel próféta 1.16. Hát nem szemünk láttára írtatotték ki az élelem és az öröm vigasság Istenünk házából. Ezt érzem picit, hogy annyira le vagyunk terhelve, és annyira le vagyunk bénulva, hogy Istennek kell segítenie nekünk. Ja, itt vannak előttünk tervek, először is akkor mondjuk egy áment. Köszönjük, Urunk, ezt a mai bibliatanulmányt, a Filippi levelet. Hiszem, hogy mindenkihez szólt valami. Köszönöm, hogy legalább mi majdnem 20 itt hallhattuk. Ha esetleg nem lett jó a felvétel is, a YouTube felvétel, de köszönjük ezt a reggelt, hogy ilyen kiváltságban volt részünk, hogy egy akarattal tanulmányozhattuk Isten igéjét. Köszönjük, Urunk, mindazt a kincset, amit hallottunk. Add, Uram, hogy ne legyünk feledékeny hallgatók, az Úr Jézus Krisztus nevében. Ámen. Szóval bármi lesz, kedves testvérek, most már akkor ezt kikapcsolom, majd meghallgatom, hogy hol, már megint eljátszotta a mikrofon, hogy lemerült.